Horácius. Ars poetica. Ábrázolni, ha lónyakkal kívánna a festő emberi főt, stollal tarkázna, vegyítve ezer színt, innen, amonnan vett tagokat, hogy lent fekete és rút halban végződnék a felül még elragadó nő. Elnyomnátok-e, látva barátaim, ezt nevetéstek? Higgyétek nekem el, pízók, az a vers is e festmény pontos mása, amely, mint lázbeteg álma teremti zagyva hiú képek seregét, hogy benne egészé nem simul sem a fej, sem a láb. Mindenkor akármit merhettek költők s festők, meg volt a joguk rá. Tudjuk, s kérjük is ezt a jogot, s ugyanúgy meg is adjuk. Ám de nem úgy, hogy a vad s a szelíd keveredjen, a kígyó párja madárka legyen, kisbárány társa a tigris. Minket költőket, pízós jeles ifjak, a jónak látszata csap be leginkább. Mit tömörítve szeretnénk írni, homályos lesz. Nincs könnyedségre törőben tűz meg erő. Keresett fenség belefúl a dagályba. Csúszik az aggályos zivatartól félve a földön. Míg aki egy tárgyat kíván színezni csodásan, delfint fest erdők közepén s vatkant a habokban, műérzék híján a hibák kerülése hibát szül. Tárgyat erőtökhöz képest választatok, írók. Fontolgassa soká ki, hogy mit bír meg a válla és mit nem. Kiszemelt tárgyát, aki győzi erővel, azt a világos rend s ékes szó el sose hagyja. Az lesz bája, ha jól látom, meg erénye rendnek, hogy most annyit mond csak, amennyit mondani most kell, mást mellőz, s a jelen percről későbbre halaszt el. Óvatosan, finoman kapcsolja a szókat, emelje ezt ki, kerülje amaszt, aki verset költeni készül. Akkor szólsz helyesen, ha a közkeletű szavak újként hatnak ügyes módon kapcsolva, ha készlet a szükség, hogy nevet adj újabb dolgoknak, költve olyan szót, mit nemigen hallott a kötényes régi cetégusz, megteheted, kapsz rá jogot, ám túlzásban ne essél. Hogyha görög forrásból van csinyán alakítva, tetszik a most képzett szó is. Ha ilyenre jogot nyer Cecilius Plautus Rómától, épp ma ne nyerne Vergilius Varius. Miért bánt az irigy, ha szerényen újítok magam is? Hiszen Énius és Kátó mennyi új tüneményre szabott jó szót, gyarapítva az ősök nyelvét. Ez költők joga volt, s marad is, hogy a nyelvnek új szót adnak, akár új pénzt, a jelen veretével. Mint a futó évvel lombját kicseréli az erdő, s hull az öregje, a vén szó épp így hal ki, de ifjú módra virágzik a nemrégen született, s csupa élet. Létünk és művünk a halálé. Védi a száraz földre bevitt tengerflottánkat az északi széltől, fenséges mű, érzi a rég meddő, evezővert lápmal súlyos ekét, s kenyeret kap róla a környék. Nem csak már a folyó új medréből a vetésre többé. Emberi mű mindez, nem lesz maradandó. Hát hogyan élne a nyelv becse, kedveltsége örökké? Feltámad sok már feledett szó, és feledésbe hull sok most kedvelt, ha talán így dönt a gyakorlat, mely legfőbb mérték, törvény bíró a beszédben. Joggal lesz a tiéd a közismert tárgy is, amint nem baktatsz egy kitiport kényelmes körbe rekedve, s szolgai tolmácsként nem akarsz szót szóra idézni, és az utánzás nem zár szűk börtönbe, ahonnan futni a szégyen vagy munkát törvénye nem enged. Csak nehogy úgy kezd ám, mint egykor a ciklikus író. Nagy hírű hadakat zengek, s Priamusnak a sorsát. Ekkora szájjal ígér, hozzá méltót tud-e adni. Hegy vajúdik, s végül nevetést keltő egeret szül. Mennyire jobb ennél, aki nem tervez lehetetlent. Múzsa a hősről szólj, aki Trója bukása után sok népnek városait látta, s kitanult a szokását. Nem hal füstbe a láng, de a füstből szít ragyogást, hogy majd a csodák gyönyörű seregét felidézze varázsa, Antifatészt, Szküllát,
Küklopszot, Svéle Karybdiszt, és Diomédésznek hazaútját nem Meleagrosz vesztén kezdi, se Trója csatáját Léda tojásán. Mindig a cél fele tör, s úgy visz közepébe a tárgynak, mintha mi ismernénk alaposan minden előzményt. Mindent elmellőz, ami művében nem ígér fényt. Költve teremt, s a valót költészetet úgy elegyíti, hogy legyen összhangzó közepével a kezdete, vége. Szórakozást nyújt, vagy használni szeretne a költő, vagy mi az életben gyönyörűs jó mondani együtt. Bármi tanácsot is adsz, röviden tedd. Így foganaz meg gyorsan a lelkünkben, s mélyen bele így gyökeredzik, mert minden kifolyik, mi fölösleg a túltele szívből. Míg gyönyörűségért írsz, messze ne járja valótól, és ne akarja mesét, hogy higgyünk el neki bármit. Élve ne húzzad elő a befalt gyereket lamiából. Azt, mi tanulságot nem nyújt, gáncsolja a vén rend. Túl komoly írás, meg nem kell fiatal lovagoknak. Osztatlan tetszést az arat, mi a hasznosat, édest jól elegyítve tanít, s közben komoly élvezetet nyújt.